vendégházban, úgyis mondhatnám őszi szezonunk első rendezvényén, a forradalom és szabadsággal 55. évfordulóját fogjuk az idén ünnepelni, és ebből az alkalomból három konferenciát is terveztünk az idén. Arról nem is beszélve, hogy már egy külső helyszínen is volt egy rendezvényünk, a múlt héten a Kisfokház emlékhelyhez látogattak el az emlékház barátai, érdeklődők. Úgy tudom, hogy sok fiatallal ennek nagyon örültünk. Ez volt az első eseményünk össze, és a mai napon pedig az első konferenciánk. Úgy is mondhatnám, hogy kis konferencia, mert kevesebb 4 előadóval terveztük ezt a programot. A mai konferencián címe Kiváltságok a szocializmusba. Bevallom őszintén, hogy ebből a témakörből ugye volt egy kis beszélgetésünk előzetesen, és várnám is talán majd utólag a egyéni véleményeket és hozzászólásokat, mert én azt a saját véleményt fejtettem ki, hogy minden rendszernek megvannak a maga kiváltságosai. Igazából csak a fizikai tárgya a kiváltságoknak változik meg. Most is vannak. Múltban is voltak, mindig vannak. De hogy az 50-es években, a szocializmusban mi is volt ezeknek a kiváltságoknak a tárgya, erről hallgathatunk ma előadásokat. A következő eseménye az emlékháznak a Tudományos Akadémia kistermében zajlik majd. A demokrácia helyzete Magyarországon 1945-től 2010-ig. Ez egy nagyon komoly és nagy időszakot és nagyon komoly problémát körüljáró konferencia lesz, nem is tudom, sok-sok előadóval, délelőtti, délutáni előadókkal, most csak említek párat, Sikos Levente, Mérai Tibor, Standeszkéva, Rajnerem János, Bihari Mihály, Körösényi András, Kende Péter, úgyhogy nagy szeretettel várjuk oda is az érdeklődőket. Végezetül pedig november 4-én a forradalom és utóélete itthon és külföldön. Ez tulajdonképpen november 4-éhez, az alkalomhoz illően egy lezárása az idei évnek témában is. Petneházi Margit a szuezi válságról, Horváth Julianna november 4-e utáni ellenállás röplapjaiból fog előadást tartani, és ugyan elnök úrunk Kende Péter nem tud személyesen részt venni egyéb európai elfoglaltságai miatt ezen a kis konferencián, de a Nagy Imre és az 1956-os forradalom dinamikája című előadását itt föl fogjuk olvasni, illetve valószínűleg érdeklődésre tartott számot Rajk László Kossuth Díjas építész fog előadást tartani, vetítéssel egybekötve a 88-as perlásezi emlékmű avatásról, tervezésről, avatásról, a 89-es Hősök terei díszlet és az egész emléknap eseményeiről, és miután az emlékházat is a látványtervet ő készítette, ennek az emlékháznak a munkálatairól. Akkor térjünk vissza a mai napunkhoz. Első előadónk Tóth Eszter Zsófia, Nők a szocializmusba. Bevallom őszintén, a nőkről nagyon kevés szó esik itt, hogy én nagyon örülök, hogy most ez is téma lesz itt. Köszöntöm az előadót, és hallgassuk akkor őt. Először is nagyon szépen köszönöm a meghívást, és nagy örömmel szolgálok, örök között lehetek, és hogy itt lehetek, és hogy feltértek ide az előadásra. Nagyon sokat gondolkoztam rajta, hogy a kiváltságok nők a szocialista időszakban témában most mi az, ami talán érdekes lenne így a nyárutónkban szeptember elején, és ezért két kisebb témával készültem. Az egyik a női országgyűlési képviselők, ezzel fogok kezdeni, majd pedig az üdülés egy picit visszautalva a nyáron, a nőknek mit jelentett az üdülés ebben az időszakban. Munkásnő országgyűlési képviselőkkel interjúztam. Ez azért volt érdekes, ugyanis a szocialista időszakban meg volt adva a számarány, hogy mennyi nőnek kellett képviselőnek lenni, és egy kicsit fárasztom önöket egy-két
számsorra. 49 és 53 között a 402 képviselőből 71 nő volt, 53 és 58 között 298-ból 52, 58 és 62 között 338-ból 62, 62 és 67 között 340-ből 62. A többi adatot amiatt nem ismertettem meg, tehát végig hasonló számarány volt jellemző. Munkásnőként képviselőnek lenni az azért jelentett egy picit más, mert ők a képviselőség mellett ellátták a munkásnői feladataikat is, tehát hogy ugyanúgy gyárban dolgoztak. Amikor megválasztották őket képviselőknek, akkor ugye természetesen az újságok is írtak róluk cikkeket. Az egyikből idéznék, amely egy Paula nevezetű képviselőt mutatott be. Kiemelték ebben a cikkben, hogy a választói azért is bíznak benne, mert hogy fiatal munkásasszony, akinek szinte meseszerű, tehát ugye kiváltság, hogy országgyűlési képviselő lehet, viszont olyan nőként jelenítette meg a cikkőt, aki nagyon ad a férje véleményére, ugyanis amikor felkérték az országgyűlési képviselőségre, ez akkor egyébként úgy nézett ki, hogy a Népfrontba behívatták, és ott felajánlották neki ezt a lehetőséget, mint megbízhatónak tartott Kádárnak, akkor ő hazament és megkérdezte a férjét, hogy elvállalhatja ezt a funkciót is. Viszont számára akkor ez nem csak azt jelentette, hogy képviselő lett, hanem a budapesti Halisnya gyárban dolgozott, és 6 darab lakást kapott a gyár. Ez egy kb. 1000 fős foglalkoztató gyár volt, és neki, mint képviselőnek jutott az egyik. És ahogy a kiváltságokról van szó, kérdeztem őt is, meg a férjét is arról, mert együtt készítettem velük interjút, hogy megtiszteltetésnek érezte akkor ezt. És akkor most egy picit idézek a vele készült interjúból. A válasza az volt erre, hogy mérhetetlen nagyon volt az, hogy országgyűlési képviselő lehettem. Olyan volt ez, mint a világcsúcs, hogy én ide kerülhetek. Ez ugye egy nagyon szép, egy nagyon megható, és így is folytatta. Amikor először mentem be a parlamentbe, én annyira sírtam. Azért sírtam, mert átéreztem, hogy ugyanott vagyok, ahol a nagyjaink, a Kossuth és a többiek, én ugyanott megyek be. És borsozott a hátam tőle, mert belegondoltam ebbe. Tehát, hogy ugye itt a történelmi kontinuitás, meg a nemzeti identitás is megjelent nála. Viszont a rendszer kettősége azért ebben is megjelenik, tehát a képviselőségben, ugyanis számára ez azért konkrét hatalommal annyira nem járt, tehát, hogy ugye ez egy reprezentatív funkció volt. Arról mesélt, hogy telefont sikerült szereznie, tehát hogy ezt sikerült kijárnia, ugyanis ott a parlamenti ülésszünetekben, amiből akkor nem volt annyira sok, mint parlamenti ülés nem volt olyan sok, mint ugye manapság, mert nem parlamentáris rendszerben működtek. Akkor sikerült úgy szóba elegyednie miniszterrel, akinek elmondta, hogy neki, mint képviselőnek nagyon szüksége van a telefonra, és akkor utána meg is kapta a telefon. Ami még engem izgatott, nem csak vele interjúztam, hanem Évával is, egy másik képviselővel, hogy reprezentálni kellett nekik ugye az országgyűlésben, tehát hogy meg szépen fel kellett öltözni, meg kellett jelenni, és kérdeztem tőlük egy-két ilyen praktikát, hogy hogyan tudtak ennek megfelelni, és az egyik történet az mából talán érdekes. Megkérdeztem, hogy amikor először ment, akkor hogyan öltözött fel Éva, és ő mondta, hogy volt egy nagyon aranyos pártitkárnő, és ő mondta nekem, Éva, ne sértődj meg, szeretném tudni, hogy miben mész első nap a parlamentben. Mondtam neki, hogy van egy zöld kosztümöm, olajzöld, nagyon jó színe és jó fazonja volt, meg egy fehér blúzom, meg magas sarkú cipőm. Ezt felvettem, és megmutattam neki. Ő megforgatott engem, és akkor azt mondta, hogy mehetsz. És ez nagyon érdekes, hogy ugye a pártitkár volt neki az, aki a szépségtippeket adta, meg a tanácsokat, hogy hogyan öltözhet fel. És ma, hogyha egy picit divat ugye a retro, meg a divat történet, hogy mi számított elegánsnak, egy olajzolt kosztüm, magas sarkú cipő és fehér blúz. És akkor így már úgy ment, hogy így nem érezte azt, hogy esetleg szégyenkezni kéne. Ami érdekes, hogy mind a ketten egyszer szólaltak fel az országgyűlésben, pedig egyikük 5 évet, a másik 2 ciklus 10 évet is kitöltött, és nagyon érdekes az is, hogy nem munkásokkal kapcsolatos témában, felkérték arra őket, hogy miről kell beszélni. Az egyikük az egészségügyi törvénytervezettel kapcsolatos vitában, a másik pedig a harmadik kerületben egy színházat terveztek, és a színház mellett lobbizott. A színház végül nem valósult meg, a törvény az viszont megszületett. És nagyon érdekes volt, hogy a hozzászólásaikban
viszont munkásnőként érvelték, és amikor kérdeztem, hogy hogy írták meg ezt a hozzászólást, akkor mondták, hogy ezt maguk, de természetesen ezt is utána átnézték az a Fias Népfrontban. Úgyhogy ez egy ilyen pici színes lett volna a képviselőkről, és akkor egy kis visszatekintés a nyárra az üdülést. Az üdülés azért nagyon izgalmas ebben az időszakban, mert ugye egyrészt alkotmányos alapjog volt minden állampolgárnak, üdüléshez való jog, és ugye elvileg tényleg úgy volt, hogy szakszervezeti beutalóval bárki üdülhetett. Azt viszont ma is tudjuk meg, hát a visszaemlékezésekből főképpen, hogy korlátozott volt ezeknek a száma, és hogy nagyon nehéz volt hozzájutni. Idéznék egy Felföldi Anikó és Németh Lehel ságából, de csak a szöveget természetesen. Nekem a Balaton a Riviera, napozni ott szeretek a homokon, nekem csak jó estét a Buona Sera, nem tudom más szavakon a kobakon. Ezt a visszaemlékezőim is emlegették, hát hogy a Balaton a magyar tenger volt számukra az a hely, ami az üdülést és kikapcsolódást jelentette. Egyrésztről érveltek, tehát munkásnőkkel interjúztam erről, ugye érveltek amellett is, hogy hát édesvíz volt, és hogy nem olyan, mint a tenger, és hogy ezért még jobb is volt, mint a tenger, de azért emögött van az is, hogy tehát, hogy nem utazhattak nyugatra. Elvétvényeként volt egy-egy olyan beutaló, hogy aldunai hajó utazás, de ahhoz nagyon jó érdekérvényesítő képességgel kellett rendelkezni, hogy valaki ilyet kapjon. Egy 50-es évekbeli nőklapja cikkből idézek, Zsigó Piroska, a Rudabányai vasérztáv dolgozója volt, és ő szakszervezeti beutalóval üdült Siófokon, és a cikk szerint ő úgy töltötte a szabadságot, hogy egy munkásnőnek élet. Éjszaka felkelt, és kibámult az üdülő ablakán, álmodni sem lehetett szebbet, éreztem ugye a cikk szerint, hallgatta a suhogó csöndet, majd másnap barátnőjével a 600 személyes Beloyanis luxushajóra ment táncolni. És akkor ugye, mivel a cikk 50-es években rögtön jön a szembeállítás, hogy a francia munkásnőknek nincs meg ez a lehetőség, mert ott hiába van tenger, hiába van ragyogó napfény és kényelmes szállodák, megszólaltatok a francia munkásnők is, hogy ő oda soha nem jutott el, mert ott sosem keresett ugye a kapitalizmusban annyi pénzt, hogy oda eljuthasson. Érdekes végigtekinteni az egész időszakot, mert érdemes lenne ezt még kutatni, tehát a balatoni nyaralások történetét, ugyanis ahogy átalakul és megváltozik. Én átnéztem az újságcikkeket, tehát a nőklapja cikkeit az egész időszakra vonatkozóan, és 83-ban már 1 millióan utaztak hétvégente a Balatonra, és hétközben is 600 ezeren üdültek volt. Szótüdővel akkor 186 ezeren laktak, és 80 ezeren fizető vendégszálláson, ugye 80-es években már ez népszerűbb lett, és az ország nyaraló épületeinek egyharmada volt Balaton környéki településeken. Hát azért ez jelentős számarány, úgyhogy a 85-ös képességkor szerzője ironikusan meg is egyezte, hogy az emberek az otthoni zsúfoltságból mennek az üdülőhelyi zsúfoltságba. Végül is mindenütt tömeg van. A balatoni forgatag azonban kedélyesebb, idézek a cikkből, lazul a feszültség, lezserebb lesz a tartás, és nem csak a pocak ugyan ki a nyári trikókból. És akkor de azt is kritizálta a cikk, hogy a fürdésen kívül mindenki szeretne kedélyesen bolozgatni, és nem sorba állni, hogy végre megkaphassa a záhított tejszínes csokis palacsintát, vagy egy habosoltat cukrot, ami ugye ismét ugye nagy sor volt. Tehát 80-as évekre már azért eléggé zsúfoltság volt jellemző, ami szintén női szempontból érdekes téma lehet, az az autóstop. Magára a jelenségre 72-ben hívta föl szintén egy nőklapja a cikkre a figyelmet, mert ugye akkor nagyon sokan mentek stoppal, viszont tilos volt ugye egyrészt az autópályán, másrészt ezt lányok számára nagyon veszélyesnek tartották. Úgyhogy a cikk is arról írt, hogy ugye a rendőrök igazoltatnak két stoppos lánykát, akik olyanok, mint az ilyet verebek. A rendőrök megértők viszont velük szemben, és nem is kell a büntetést sem kifizetniük, ugyanis a lányok szipogni kezdenek, hogy hát ők nem szeretnének stoppolási büntetést fizetni, mert akkor haza sem fognak tudni menni vonattal. És a riport elkészültének napján azt is megjegyezte az újságíró, hogy ez nem is szokott lenni, de ezen a vasárnap délután már 5 órakor nagy csúcsforgalom volt, és ennek az volt az oka, hogy aznap este Fradi Vasas meccset közvetített a televízió, amire mindenki haza akart érni, ugye 72-ben vagyunk, akkor ez még elég népszerű.
összegezve, tehát azt szerettem volna ebben a rövid előadásban bemutatni, hogy ez a kettősség jellemző végig az időszakot, tehát hogy vannak a kiváltságok, elvileg abból ugye mindenki részesülhet, ugye elvileg mindenkinek járhat üdülés, elvileg minden munkásnőből lehet országgyűlési képviselő is, de aztán gyakorlatilag ezek mind felemás módon valósulnak meg, mert nincs elég beutaló, vannak akik sátortáborozni kénytelenek a Balatonon, illetve ugyanúgy a tömegben vannak, míg a munkásnőknél is az, hogy országgyűlési képviselőként ugye megkapják ezt a szimbolikus funkciót, azonban kevés dolgot tudnak ténylegesen elintézni a választóiknak, kevés dolgot tudnak ténylegesen kiállni. És számos olyan kérdés van még a szocialista időszakban nőkkel kapcsolatban, amiről szintén lehetne és érdekes lenne beszélni. Egy dologra utalok, csak most például a 67-ben vezették be a gyest, amit szintén lehet vívmányként is értékelni, és lehet úgy is, hogy nem vívmányként, hanem egy részben kényszerű döntésként, hogy 3 évre otthon kellett, vagy otthon volt érdemes maradni, ami szintén megérdemelne egy külön előadást is. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük szépen! Hát azért érdekesen elgondolkodni, hogy minden rossz volt-e akkoriban, vagy hogy a képviselők most mit tudnak vajon nekünk elintézni választóiknak. Egy pár kérdést fölvet ez a dolog, de ahogy említette Zsófia, telefonvonalat is lehetett kapni, úgyhogy Majtényi György K-vonal, ami persze nem egészen olyan egyszerű telefon volt, előbb fog előadást tartani nekünk. Köszönöm szépen én is a meghívást, én is tisztelt üdvözlök mindenkit, de nem csak a K-vonalról fog előadást tartani, hanem a K-vonal cím szó alatt fog beszélni arról, amit az alcímt akar, tehát az uralmi elitről és a luxusról, hogy ez hogyan változott a szocializmusban. Jó, köszönöm szépen, kapom még élet is, köszönöm. Hát az előadásomat egy aforizmával indítanám, az így szól, hogy minden ember a holthoz hasonló, túl se homályos oldalát senkinek sem mutatja meg. Ezt nem én találtam ki, mondjam, idézem valakitől. A Szegedűs András egykori miniszterelnök, későbbi rendszerkritikus szociológus mondta élete hajnalán, amikor szembenézett a múltjával és beszélt, írt a káder élet jellemzőiről. És az előadás erről a túl se homályos oldalról fog szólni, amiről viszonylag keveset tudunk, és ehhez próbálok majd néhány képet is mutatni, és utána jobban megvilágítja a témát. Ez nem pont erről szól, de mindjárt mondom, miért is van ez a kép, jó? Tehát ez a kádereknek ez a sajátos életvitele, a szocialista kori vezetőknek az életvitele, az a Rózsadombon és a Pasaléten, a hegyvidék ősfás telkén bontakozhatott ki. És hát annyit el lehet mondani erről a területről, hogy még a századfordulón a képen látható Andrássy út volt a gazdagság, a hatalom szimbóluma, addig ez a 1930-as évektől kezdődően fokozatosan kezdett megváltozni. Ettől kezdődően a középosztály, felső középosztály tagjai fokozatosan elindultak a Rózsadomb és a Pasarét irányába. Ennek több magyarázata van, a legáltalánosabb társadalomtörténeti magyarázat az az, hogy ekkor már nem a reprezentáció számított, tehát az, hogy a gazdagságukat, hatalmukat megmutassák, hanem egy saját belső független világot akartak maguknak megteremteni. És gyakorlatilag a Rózsadomb és a Pasarét vagy a 1930-as évekre már utolérte rang és presztízs tekintetében az András utat, és igazából az áttörésének a területnek, a hegyvidéknek az életében, amit ekkor káderbőlőként, később káderbőlőként is emlegettek, az 1950-es években következett be, amikor is a korabeli elit egy szinte egységesen a Rózsadombra és Pasarétre költözött. Következőképpen szintén az András út látható, utána Rózsadomban századfordulón, még mielőtt megtámadták az akkori gazdagok, később a Pasarét igen időszakban, és ez már egy másik képen az Államvédelmi Hatóság világit mutatja egy később időszakban. Ezt még Ákosi Mátyás Lóránt úti vívája. Hogyan költöztek az új rendszer politikai vezetője a Rózsadombra és a Pasaréthez, gyakorlatilag úgy történt, hogy 1940 után nagyon sok üresen maradt villa volt ezen a területen, amelyeknek a lakói elhurcolták, kitelepítették, és volt egy elhagyott javak kormánybiztosság, ami gyakorlatilag osztogatta ezeket a
a villákat, és annak, akit a pártvezetése érdemesnek talált, annak adtak ilyen villát. Ez gyakorlatilag kezdett úgy történt, hogy elindultak egy ilyen lovasszekére fölfelé a Hírbegúrban, még földes utcákon, föl a Rózsadombra, Pasarétre, és valahol láttak egy ilyen kidőlt-bedőlt falu házat, akkor rámutattak, hogy ezt szeretnék, megnézték, hogy milyenek a tulajdonviszonyok, és hogyha megfelelőek voltak, vagy el lehetett kobozni, akkor ezt el is vették, és ebben az Államvédelmi Hatóság segédkezett később. Az Államvédelmi Hatóságnak volt egy osztálya, ami gyakorlatilag a villák szétosztását irányította. Elvették, és az ott talált tárgyakból, illetve központi bútoraktárakból be is bútorozták ezeket a villákat. És gyakorlatilag az egyik ilyen szimbolikus esemény ebben az új térfoglalásban az Rákosi Mátyás elköltözése volt, hogy először Szabó József utcában, Zuglóban kapott egy villát, ami valójában megfelelt a pártvezető igényeinek, voltak benne reprezentatív terek, fogadásokra alkalmas hal, sőt az előző tulajdonos még egy sofőrlakás is kialakított az alaksorban, de a központi fekvése miatt mégsem volt alkalmas arra, hogy a pártvezetőnek a pártvezető életének a szintere legyen, ugyanis a szomszédok látták, hogy arrafelé járók látták a fekete utókat, amelyek szállítják, látták az őröket, akik vigyáznak rá, és egy idő után úgy gondolta a pártvezetése, sőt, azonből maga Rákosi Mátyás is, hogy neki inkább mégis csak a Rózsadombra kellene költözni, és ott ezt a villát választották ki neki. Nagyon érdekes, hogy ez a korszak nem teremtetett a villaépítésben hagyományt érthető okokból, szóval hát a villaépítkezés eleve ugye szemben állt a rendszernek az ideológiájával, de nagyon érdekes, hogy aki tehette, milyen villát választott magának. Az 1930-as években a Rózsadombon és a Pasaréten több modern villa is épült. Emellett volt a klasszicista, romantikus villák, és hódított egy ilyen Heimatstilnek, a német Heimatstilhez hasonló ilyen nemzetinek, népiesnek gondolt építészet irányzat is. És ami érdekes, hogy a pártvezetők többnyire elenyésző kivétellel a klasszicista, romantikus épületeket kedvelték, ezek nyilván a Dorion korintoszi oszlopokkal, a portikuszokkal, kis tornyokkal szebbnek, elegánsabbnak tűntek a számukra. De egy-két képet felvillantok Rákosi Mátyás életéből, itt az irodájában látható, itt éppen az akadémia küldöttségét fogadja, itt a nagyméretű portréján dolgoznak, ezek ilyen jellegzetes képek a korszakból, és hát említettem ezeket, hogy általában ilyen klasszicista, meg romantikus, meg hagyományos világot választott. Két politikus volt, aki gyakorlatilag modern világban költözött, az egyik Vas Zoltán volt, Vas Zoltán egy Kozma Lajos által épített, tervezett modern világban költözött, de mégsem nevezhető a modern építészet elkötelezett hívének, mert ő szüntette meg a Kozma Lajos által alapított új építészet körét, vagy az új építészet című lapot, egy tolvonás, amit Kozma Lajos épített. A másik ilyen politikus Nagy Imre volt, aki az Orsó utcai villába költözött, erről majd a Fodorfalmi előadásából tudunk meg többet. Hát ez volt ők ketten voltak, akik modern villába költöztek. És hát egy-két szót mondanék még Kádár Jánosnak úgymond hétköznapi életéről, hétköznapi szokásairól, hogy nézett ki a villája a kívül és belül. Hát általában ugye megszokás különböztetni egymástól ennek a szocialista időszaknak, vagy államszocialista időszaknak ki, hogy nevezi. A különféle, igen, egészetesen káborús tesszátásban, hogy a korszakét és a különböző politikai vezetőket, de hogy életformájukat nézzük, akkor nagyon nagy a hasonlóság az egyes időszakokat jellemző vagy reprezentáló politikusok között, így Rákosi Mátyásnak vagy Kádár Jánosnak a hétköznapi szokásai, erről szeretném részletesen is beszélni, nem sokban különböztek egymástól. Kádár János még belügyminiszterként kapott egy Cserje utcai villát, amiben el is határozta, hogy egy fűthető úszómedencét is épít, ugye szeretett úszni, ez köztudott. És ezt a fűthető úszómedencét állítólag Péter Gábortól irigyelt el, nem volt szerencsé az úszómedencével, elkezdték építeni, mire elkészült az úszómedencét, bebörtönözték. Később a hatalom éveiben, amikor visszatérhetett a Cserje utcai villába, ami megint az övé lett, akkor ezt a medencét betemettette, és talán jelképes gesztusként a villába csirke vagy tyúkokat hozatott bábonnáról, és rendszeresen a teraszról ugye krumplihéjjal letette őket. Más kérdés, ezeket a tyúkokat ugye a kormányőrök zárták be reggel, vagy este az orba, és ők engedték ki őket reggel. Kádár János különben a szomszédainak, elvtársainak, azon a klubtagoknak, akik bejutottak a Kádár villába, erőszeretettel mesélte, hogy
hogy az egyik szomszédja nagyon gyakran panaszkodik a kakas kukorékolására, de a szomszéd Illés Gyula volt. Tehát a következő képeken az látszódik, megmondtam ezt a történetet, hogy nyilván tehát a Kádárnak a magatartása a társadalmon, illetve az eliten belül is valamilyen szimbolikus jelentéssel bírt. Hát egyfelől mind a társadalom, mind az elitárságon belül a konszolidáció letéteményesének akarta mutatni magát, és ezek a gesztusok, amelyek a puritánságát mutatták, vagy hangsúlyozták a nép, illetve a politikai vezetés többi tagja felé, azok inkább ilyen gesztus értékűnek tűnnek. Ezek a képek arra szólnak, hogy a Szóbudai TSZ elnök meglátogatja a Kádár Jánost a villában, őt itt a háztartás alkalmazott, akit ugye eufemisztikusan elvtársnőnek hívtak, ő skót viszkivel kínálja, aztán jellemző, hogy ezt pálinkás pohárból fogyasztják el. Sokat lehet ugye hallani Kádár Jánosnak a híres puritanizmusáról, hogy mindig szimfónia, cigarettát szívott, rendszeresen gyufával gyújtott rá, hogy a villájában leginkább a konyhában szerette falatozni, egyes források szerint a krumplis tésztát, mások források szerint a káposztás cvekedlit, és mindig kokedli nyúlt, hogy egy sámi volt az ágya mellett. Ezek a szokások ugye részben igazak, részben nem, de jellemző, hogy a villának egy nagyon egységes neobarokk berendezése volt. Volt egy ilyen reprezentatív fogadásokra alkalmas hal, egységes neobarokk bútorzattal, egy márványkandalló, amit érdekesség, hogy Acél György a fönnmaradt ilyen visszaemlékezésében, amiért megszólja Kádár, hogy minden új ember, aki újonnan kerül a hatalomba és a gazdaságba, nem volt ízlés, hogy ez egy műmárványkandalló volt, ez nem igaz, mert ez az előző tulajdonos által, vagy a világon egyidős, tehát szintén neobarokk kandalló volt. Itt van az a sakkasztal, ahol a tuktagoknak számít emberekkel sakkozhatva. Tehát ez sem egy ilyen egyszerű darab. Ez a hálószoba, ennek is egységes neobarokk bútorzata van. Itt látható a híres sámri, itt az íróasztalat. Ez valóban egy sámri. Jellemző ugyanakkor, hogy ilyen gondos, avatott kezek a villa neobarokk bútorzatával egyszínűen hatták, hogy ne üssön el a berendezés többi részétől. Különben az előbb a halban látszódott, csak a legjobb nem tudok visszafelé kattintani, hogy a halban látszódott, hogy különben a világon a festmények, egy Szőnyi István, Erdély József, Rikróna József munkái voltak. Tehát azok is ilyen értékesebb darabok, úgymond. Ez a kép már a villa rendszerváltás utáni sorsát mutatja, ez a Citadella Kereszt építető vállalkozó élet, aki át is építette a saját ízlése szerint. Most már rátérnék erre a képre, tennék egy ilyen, tehát ilyen rövid kitérőt, tehát hogy mit jelent ez, hogy ugye a pártvezetők ilyen sajátos szokásaik voltak, sajátos környezetben éltek, részben hasonló módon. Általában ilyen társadalomtörténeti értelmezésben az elit elkülönését mindig úgy szokták, elit társadalomban belül elkülönését, társadalom többi tagjától megteremtett távolságát úgy szokták értelmezni, mint demarkációs törekvés, hogy megpróbálja magát elhatárolni a társadalom többi csoportjától. Ilyen demarkációs törekvés nyilvánvalóan volt a szocializmusban is. Ez egyfelől értékelhető kifelé mutató törekvésként, egyfelől például az eliten befelé mutató erőként, tehát egyfelől úgy értékelhető, hogy ahogy a kor elitje is próbálta megteremteni a társadalom többi csoportjától az úgymond őt megillető távolságot, másfelől pedig ugye látni kell, hogy a kor elit, hogy nem volt olyan ideológia a korban, amely ezeket az politikai vezetőket egy egységes csoporttá tudta volna olvasztani, tehát a munkáshatalom ideológiája az inkább hivatkozási alap volt, semmint valódi összetart erő. Tehát igazából ezekben a közös szokásokban láttak olyan erőt, mely többé-kevésbé mégis egységes csoporttá formálta őket. A korban ugye 4K-ként emlegették a pártvezetők kiváltságait, nyilván ugye sok feloldása létezik ennek a 4K-nak, ebből a két legismertebbet elmondanám. Egyik a 4K körébe sorolta a kocsi használatot, a kiváltságos üdülést, a K-vonalat, ami a vagy K-telefont, aminek az előadásnak a címe is, ami az elkülönített közigazgatási telefonhálózatot jelentette, ami a korban az információs monopólium szimbóluma volt, és emellett még a külföldi utat, ezt nem említettem, és volt ennek a
amikor számba vették ezeket a kiváltságokat, egy másik változata is, amikor 3K-ról beszéltek, így a 3K körébe tartozott a kékestető, a kiváltságos üdülés, a Kútvölgyi Kórház, a kiváltságos orvosi ellátás, és végül a kerepesi temető, ahol még halálukban is eltöltötték őket. Persze több változat volt, amik ugye népszáján forogtak, volt, akik a kurvákat, meg a kékliket is idesorolták. Ugye 20 perces előadás keretében nem tudok minden kiváltságról hosszasan beszélni, sőt, röviden se, ezért néhányról fog beszélni. Az első kép az bevezeti mindjárt az egyiket, ez az üdülés, csak ezzel a Eszter előadásához is csatlakozom. Hát ez is nem a Kádár János kockás, amilyen választottam ezt a képet, hanem azért nem mutatja, hogy volt, tehát ugye mindig szeretett úszni, és az úszó szenvedélye később is megmaradt, hogy hol úsztak a pártvezetők, hol fürdeztek, ugye a saját medencéje már nem volt. Az egyik kiváltság az Balatonaligához köthető. Balatonaliga a 43-ban vagy 48-ban is még szerepel a helységnévtárban, de az 50-es évekre eltűnik onnan. A település ugyanakkor nem szűnt meg, csak átalakult. Úgy nézett ki alig a sorsa az 1945-48-as hatalomváltás után, hogy elkezdtek ide szállingozni a funkcionálisok üdülni. Először Vas Zoltánné érkezett meg a legendárium szerint, neki nagyon megtetszett a hely, utána szólt a barátnőinek is. És fokozatosan ugye egy funkcionálisok fölfarták alig a települést, úgy zajlott ez az aligai bejövetelük, az úgymond aligai honfoglalás, hogy fokozatosan kisajátították az aligai villákat, az ott lakókat kitelepítették Balatonaligáról, a község központja lett az üdülőkomplexumnak az étterme, és a legelegánsabb villákat megtartották. A korban legmagasabb rangot azt jelentette, hogy aligán volt valakinek magán használatú villája. Mindjárt mutatok még egy képet, ez egy ilyen vitorlázás mutat, itt Vas Zoltán, Apantal és Farkas Mihály látható. Vitorlásom. És a következő egy ilyen Balatonaligai világ mutat. Nyilván Balatonaligán kívül még máshol is voltak világ. Balatonaliga számított az egyik legelőkelőbbnek, a másik legelőkelőbb az Balatonarács volt, ahol a Brázai Zoltán nevű iparmágnásnak az üdülőjét használhatta. Elsősorban Kádár János használta, illetve az, aki még eljuthatott oda. És emellett volt ugye Balatonnál, Tihanynál, Földváron üdülő. A minisztertanácsnak volt egy ilyen kevésbé rangos üdülője, ami összödön volt, és volt még Leányfalon, Dobogókön, Budapesten volt a Munkácsi Mihály utcában igazából étteremnek használt üdülő, és a római part nagy üdülő, amit Strandnak használtak. Az üdülők használatának a rendje a Kádárkorra szilárdult meg, és nagyon érdekes, hogy ekkora jelent meg az a hierarchikus szemlélet a pártaparátuson belül, például a Balatonaligán egy mellé építettek egy Balatonaliga 2-t, ahol az apparátus alsóbrendű tagjai ülhettek, ilyen fabungalók is voltak, kisebb üdülők, egy oktatóan két területet egy sorompó választott el egymástól. Balatonaliga egyen, ami a kisebb rangú volt egy strand, ahol lángos lehetett venni kicsit olcsóban, mint kívül, de mégis csak ők vásárolhattak, és az apparátus pályakezdő tagjai, vagy nem olyan magas pozíciót elért tagjai, itt láthatták közvetlenül azt a társadalmi és fizikai távolságot, vagy ezt az elválasztó vonalat, ami őket a pártvezetés közvetlen tagjaitól elválasztotta őket. Azt szokás elmondani, hogy a pártvezetésemből a Rákos és a Kádár korban is volt egy ilyen kisebb informális mag, amilyen 40-60 főre tehető, akik a legfőbb kedvezményekből részesültek, az üdülőjutatásokból, vagy a legjobb vadászterületeken vadászhattak, és volt egy tágabb, ezt nevezhetjük mi uralmi elitnek, és volt egy ilyen tágabb kör, amelyeket én funkcionális elitnek nevezhetünk, amelyeken országos hatóságok, országos intézmények élén álltak, valamiféle szakmaiságot is megtestesítő testület révén, és ugyanakkor pályafutásukban benne volt annak a lehetősége, hogy ők is közelebb kerülhetnek a pártaparátus tagjaihoz, ők nyaralhattak, hogy a Balatonaliga 2-n. Itt van a híres telefonvonal, vagy a telefon, amit már emlegettem. És akkor még egy ilyen kiváltságról részletesebben, ez az automobilizmus iránt táplált szenvedély. Nyilván ugye az automobilizmussal kapcsolatban is el lehet mondani azt, hogy már a Horthy korban az autó szeretette, az autók iránti vonzalom az beleépült az uralmi elit életformájába. Közismert, hogy Horthy Miklós nem csak a lovak iránt
nem csak a lovak iránt táplált oldhatatlan szenvedélyt, hanem az autócsodák is érdekelték. Volt egy Maybach Zeppelin, egy német Rolls-Royce-nak nevezett autója, és emelt a fia pedig a Királyi Magyar Automobil Klub elnöke volt. Ez úgy tűnt, hogy megváltozik a hatalomváltása, megjelentek rá a nyilatkozatok, ezután a tömegközlekedést fejlesztik, illetve megszűnik az autók magánhasználata. Ez részben megszűnt, de jellemző volt, hogy a legfelsőbb párt és állami vezetők, illetve a hozzájuk kapcsolódó emberek továbbra is részesültek ebből a kedvezményből. És az is megfigyelhető volt, hogy az apparátus tagjai általában az 50-es években Skodákkal, Pobjadákkal jártak, míg a legfelsőbb pártvezetők egy nyugati autócsodákat szerezhettek be, ezt is el tudom majd részletesen mondani, valakit érdekel, ez hogy történt. Ami jellemző, hogy a minisztertanács tagja, ez a két típus használták az 50-es években, BMW 340-est és a Chevrolet Bellert. A pártvezetők szinte kizárólag Chevrolet-kel jártak. És ez a státusz szimbólumként az autó megmaradt később a 60-as évekre, és akkor is, amikor 56 után ilyen lakosságnak tett gesztusként megengedték az autók magánforgalmát. A pártvezetők között a Mercedes terület az a 60-as években kezdett el igazán tombolni, akkor a 280-as Mercedes, ez a Kádár Mercinek is nevezett járgának úgymond a hatalom szimbóluma. Ekkor is voltak ugye szovjet autók, de ezt inkább az apparátus tagjai használták, tehát a Mercedes volt az első számú autó, a Csajka, a Fekete Sirály, a szovjet luxus autó az ritka volt, mint a fehér holó ebben a körben. Itt Kádár János látszódik a Kádár Mercivel, itt a saját különvonatán, és megkértem ezt, hogy szóljon, kezdve telni az idő, és úgy... Igen, hogy akkor kicsit most gyorsítok, hogy gyorsabban mondom el a végét. Tehát itt a Mönnyik Ferencnek a rovattal látható, ez így a Kerepesi temetőben ez a munkásmozgalmi sírhe, és akkor még egy utolsó szokásról beszélnék, amit nagyon jellegzetesnek gondolok ebben az időszakban, ez a vadászat. Vadászatról is el kell mondani, hogy a vadászat az már egy hortikori hagyomány, vagy még régebbi hortikori hagyomány, mindig státuszszangból volt, a mindenkori elit tagjai mindig vadásztak Magyarországon, ez a hagyomány sem szakadt meg egyik politikai rendszerváltás után sem, így 1948 után sem, kik ragadtak először puskát 1940 után, természetesen először a politikusok közül, természetesen először a kisgazda politikusok, akik már korábban is vadásztak, először megalakult Tildy Zoltán vadásztársaság, aminek Varga Béla és a többi neves kisgazda politikus volt a tagja. Utána sorra a kommunista pártvezetés a vadászok sorába léptek, erre többféle magyarázat van. A legvalószínűbb az, hogy egyszerűen egy kiváltságos rangot jelképező szokásnak tekintették, és hamar megszerették a vadászatot. Itt Rákosi Mátyás látható egy lesgödörben. Jellemző, hogy az akkori négyes fogad tagjai, tehát Rákosi Mátyás, Gerő Ernő, Réva József és Farkas Mihály közül egyedül Gerő Ernő nem vadászott, akit állítólag a többiek tanácsoltak le a szoldászattól, mivel elég rosszul látott. De ez rajtuk kívül mindenki vadásztelt, és Kádár János is már nagyon korán 1949-ben a vadászok sorába lépett, szenvedélyes vadász lett. Jellemző, hogy az 50-es években úgy szervezték a vadászatokat, ami nagyon jellemző a hatalom akkori szerkezetére, hogy mindenkinek volt egy kiváltságos területe, ahol azzal vadászott és azt hívott meg, akit akart, Rákosi Mátyás Gyulajon, Farkas Mihály, Kádár János Gemencen vadászott. Egy gyakorlatilag így is nézett ki valamennyire hatalom gyakorlás, hogy Rákosinak megkérdőjelezhetetlen volt a szerepe a politikai vezetésen belül, de mindenki a saját területén mindenki úgymond külön jogokkal rendelkezett és saját klientúrát épített, így volt ez a vadászat területén is. A vadászat szervezetét az gyakorlatilag Kádár, csak most valami visszafelé megy. A vadászat szervezetét az Kádár János változtatta meg. Ő valószínűleg felismerte a vadászatban rejlő közösségteremtő lehetőségeket, és 1963-ban mintegy föltámasztva a hortikori elit hagyományunkat, egy külön vadászklubot, egy zárt körű társaságot szervezett a pártvezetőknek, ez lett az Egyetértés Vadásztársaság.
Hát először 18 taggal alapult, később a 70-es évekre 60 tagja lett, és ez gyakorlatilag a Kádár Ján egyrészt a hatalomban a legfontosabb pozíciót birtokról kerülhettek be, de a politikai bizottság tagjai, központi bizottság titkárai, miniszterek, elnöki tanács elnöke, rádió, televízió államvédelem vezérei, és még azok, akik Kádár Jánoshoz valami módon közvetlenül kapcsolódtak, tehetséges megyei VB elnökök, megyei pártitkárok. Tehát kezdődött egy nagy versenyfutás a hatalomért, és ahhoz, hogy mindenki Kádár Jánoshoz közelebb kerüljön, és ennek a társaságnak kétség kívül Kádár János volt úgymond az alfa és az omegája. Tehát hozzá kellett igazodni a vadászoknak, most már tényleg nagyon gyorsan egy-két kép ennek a vadászatosságnak az évkönyvéből. Itt Cinega Lajos látható, aki ugye egy hírhet vadász volt. Egy másik képen Diszkó Béla látható, aki ugye mostanában filmsztár lett, azért tartom sokkal a képét. Következően Bozsga Imre, aki szintén ott vadászolt, hogy mostanában az alkotmányozásról híresült el. Ez csak zárójeles megjegyzés volt. És a következő képen a Fácán magazin címlapja látható, amely egy ilyen belső kiadvány volt, amit ennek az egyetértés vadászárságnak készítettek, és a vadászárság tagjai az intenciói alapján a Udas Matyi szerkesztőséget szerkesztett. Egyetlen önkorlátozás volt, ilyen praktikus önkorlátozás, hogy a pártvezetők arcvonásait nem igazán karikírozták, hanem inkább a fényképeiket illesztették be a rajzokba. Itt a Fácán magazin címlapja, ami a motorizáció fejlődését mutatja a vadászatban. Ez a kép a pártvezetők vadász szenvedélyét ecseteli, Szűcs Ferenc Szajgomban igyekszik haza, hogy még eléri a szarvaslük a bőgést. Új vadászházakról gondolkodnak, Németh Károly a New Yorki felhőkarcolókat is kicsinek találja. Ez egy apró Antal vadászatának egy állítólag megtörtént részlete, amikor véletlenül szétlővi egy Mercedes terepjárónak az üvegét. Következő az egyik Kádár Jánosnak, a közismerten politán Kádár Jánosnak az egyik Dambika rekordját, ami világbajnak volt, több mint 22 évtizeden keresztül a világbajnoki trófeát lőtt, mutatja be. Az az aláírás érve jól beleugrattak, nyilván ugye könnyű volt beleugratni, mert is vadászott. Ez egy esti hírlapból egy újságkivágás, a Fácán Matyi hát arról tudósít, hogy két ismeretlen vadász nagyon nagy rekordot ért el, Fácán Matyi föllebenti róluk a fájtal, eddig Piszkó Béla volt, másik Fehér Lajos. És ami még érdekes, hogy a Kádár János kezdetben bosszantották ezek a jó hangulatú családi vadászatok, ezért külön vadászárságot szerveztek a nőknek, ez volt a Nimrod hölgyek összefogás, és a fiataloknak ez volt az ifjú Nimrod vadásztársaság. És hát voltak itt ilyen évadzáró vacsorák, amelyek tegyen olyan klubéletet próbáltak megvalósítani erre hát ilyen híres vagy korabeli neves művészeket is meghívtak, hogy szórakoztassák a nagy érdek, mint itt például Hoffi Géza szórakoztatja őket, aki meghívottként vadászott az egyetértésben. Itt egy trófeabemutató látható, itt Jereskova, az űrhajósnő egy ilyen vendégvadászaton, kaszról szerepel vendégként egyetértés területen. És az utolsó kép nem lesz több, milyen egy gondolat után be is fejezem az előadásomat. Ez Kádár János mutatja, aki 80-as években egyre inkább eltávolodott már a vadászatoktól, egyre kevesebbet járt az erdőbe, és ez az egyetértés szervezetés formalizálódott, csak hivatali úton lehetett oda bekerülni a pozíció révén, ugyanis amikor már nem ő határozta meg, hogy kivadászott az egyetértésben, akkor nem volt érdek számára, hogy ezt más használja fel klientúra építésre. Ez a könyvkönyve egy ilyen, most nem olyan régen megjelent könyv címlapján is látható, azt én írtam ezt a könyvet, az a címadó távonal. És a mindennek az előadásnak, és akkor még egy záró gondolat, és akkor ezzel befejezem, hogy tehát, hogyha megnézzük ezeket az egymást követő korszakokat, akkor nagyon látszik a folytonosság az egyes társadalmi csoportok életformájában. A demokratikus rendszer politikai elitje ezt többször próbált elhatárolni magát a múlttól, szimbolikus gesztusokkal és konkrét intézkedésekkel egyaránt. De hogyha visszutalva az elejére a pártvezetők életnek ezt a másik homályos oldalát nézzük, akkor nagyon élesen látszódnak az egymás követő politikai elitek közötti áttűnések, hasonlóságok, azonosságok, és ha csak ezt nézzük, akkor alig látszanak az egymás következő politikai rendszerek közötti különbségek is. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük szépen ezt a rendkívül színes és élvezetes változatos előadást.
két megjegyzést. Nagy Imre valószínűleg kilóghatott ebből a körből mégiscsak, mert soha nem járt Aligára. Ugyan nagyon szép helyre járt nyaralni, mert a Fekete-tengerhez, Szocsiba volt lehetősége elmenni, ugye üdülni, és szinte minden évben, ha tehette, oda ment el a feleségével. Aligán nem volt, saját üdülője, úgy látszik ebből a társaságból valamiért nem tud beilleszkedni. A másik a vadászat, ez valahogy családilag nem volt nálunk bevett szokás, és elrémülve láttam, mégiscsak találtam egy fotón, ahol stüszi kalapba és egy puskával rá se lehet ismerni, ez sem igazán feküdt neki. Megdöbbentően érzem azért, hogy ahogy az előadó mondta, mennyire áttűnnek ezek a rendszerváltások és korszakok, hogy most én rendkívüli módon ellenzem ember-állat ölését, úgyhogy mikor semmilyen Zsolt most megpróbálja föleleveníteni a vadászat dicsőségét, akkor egy kicsit eláll a szava. Most viszont megszakítva az előadás sort, egy ünnepélyes aktusnak adunk helyszínt. Nemrég voltak itt az emlékházban látogatóba az 1956-os forradalom ápolására létrejött szervezetek, ahonnan az igazolt magyar szabadságharcos világszövetség vezető is jelen voltak, és megkértek bennünket, miután nekik a Nádor utcában csupán egy kisebb irodájuk van, hogy az ő szervezetük egy kitüntetést itt ezen a helyszínen és társaság előtt átadhassanak, és szeretném fölkérni önöket, a díj átadót és a díjazottat is, hogy hozzák meg velünk ezt az ünnepélyes pillanatot. Kedves jelenlévők, mint ahogy lett mondva, a Világszövetség az szoros kapcsolatban van a Nagy Imre társággal, és az elnökség minden lépéséről tudunk, részt veszünk a munkában. Na most ez alkalomból engedjétek meg, hogy az 55. évforduló közelettével, ami jövő hónap 23-án van, kettő igazoltan, ezt kihangsúlyozom, kettő személy, aki a fegyveres harcokban részt vett, egyikük a Dudás Mátyás, 91 éves, ő már megkapta ezt a kitüntetést, és a fegyveres csoportnak a nehéz fegyver kezelője, itt a Fazekas György úr mellettem, ő neki átadja a szövetség nevében ezt a keresztet, érdemkeresztet én átadom. Nagyon röviden annyit, hogy mindketten 56. november 4-én hajnalban Budán a Magyar Optikai Művek területén hajnalban, ahogy a szovjet csapatok megérkeztek, fegyverrel a kézbe vártuk a szovjeteket. A többi az már hosszú. Reméljük, hogy nem is mindődik még meg. Még egyszer köszönöm a részvételt, és köszönöm a megtiszteltetést. Köszönöm szépen. Gratulálunk a kitüntetettnek, és köszönjük a megtiszteltetést is, hogy miatt hattunk ott pont ennek az ünnepélyes pillanatnak. Most pedig harmadik előadónk következik az 1945 utáni állami kitüntetésekről komisszár Dénesnek előadás. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Remélem a 20 perces időkeretet azért sikerül tartani már csak amilyen kis, hiszen bár egy 5 éves időszakról van szó, ám elég mozgalmas, illetve tömör volt, úgyhogy megkísérlem bemutatni ezt az időszakot. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc centenárium évében a második magyar köztársaság országgyűlése a 100 évvel azelőtti történéseket több,
erre vonatkozó törvényen örökítette meg szimbólumokon, kitüntetéseken keresztül. A 48-as évi 6-os törvény a Magyar Köztársaság alapításának és a 48-49-es szabadságharc és forradalom emlékére engedélyezendő közkegyelemről, a 48-as évi 16-os törvény a köztársasági elnök elismerésének koszorúja alapításáról, a 48. évi 17-es törvény a Kossuth érdemrend alapításáról, a 48-18-as törvény a Kossuth díj alapításáról és a 48-23-as törvény a forradalom és szabadságharc emlékének megörökítéséről, valamint ide sorolható, míg a Tildy Zoltán köztársasági elnök által alapított és Petőfit ábrázoló 48-as díszében. A fentebbi törvények egymás utánban való elfogadása sejtetni engedi, hogy a rendelkezéseknek elsődlegesen szimbolikus jelentősége volt. Ugyanis kimondva kimondatlanul a Horthy rendszerben már meglévő ikonok helyett az azok helyébe lépve kellett újakat alkotni. Ugyanis szembeötlő például, hogy a 48-as honvédtisztek mellén ott díszelő, koszorú formájú, ideiglenes jelleggel adományozott magyar katonai érdemrendre nagyon hasonlító köztársasági elnöki koszorúk éppenséggel a kisebb-nagyobb módosításokkal 1890-től 1945-ig fennálló Signum Laudis helyét vette át. Vagy például a szintén ezen törvénycsomag részeként életre hívott, egyedüliként a napjainkban is fennálló Kossuth díjnak az 1930-ban alapított korvénlánc, korvénkoszorú és a díszjelvény szerepét kellett átvenni. A II. Világháborús pusztításokból rohamos újjáépítéssel felépülő ország és az önmagát meghatározó új politikai, koalíciós elit nyilvánvalóan tette, hogy mi az, amit elhatárolódik, tehát elutasít, és mi az, amit felvállal, tehát elfogad. Az elfogadás-felvállalás mértéke is különböző volt. Attól függően, hogy mekkora rész az, amit fenntartások nélkül, vagy kisebb-nagyobb módosításokkal, tehát átalakításokkal, esetleg új ideológiai tartalommal megtöntve, újként feltüntethető. Jó példa erre az 1946-ban bevezetett forint bankjegyein pénzérmény megörökített személyek kiválasztása. A bankjegye 10 forintos Petőfi, 20 forint Dózsa, 50 forint Rákóczi, 100 forint Kossuth pénzérméken, az 5 forintosokon Kossuth és Petőfi, a 10-esen Széchenyi és a 20-ason Táncsics. Összehasonlításként a pengősor, a bankjegyeken ugye az 5 pengősön Széchenyi volt, a 10-esen Deák, a 20-ason Kossuth, az 50-esen Petőfi és Rákóczi és a 100-ason Mátyás király, míg a pénzérmék, bár azt nem mutatom be, a két pengősökön voltak ugye Liszt Ferenc, Pázmány Péter, Rákóczi és Patrona Hungárié, és az ötpengősön volt Horthy, illetve Szent István. Tehát amíg Rákóczi, Széchenyi, Kossuth és Petőfi egyaránt vállalható volt mindkét rendszernek, természetesen más-más szempontok alapján, addig például Dózsa és Táncsics egyértelműen a munkás mozgalom előfutárai voltak. Míg a kisgazdák és a parasztpártia, a paraszti és függetlenségpárti, és most ez esetben ugye úgy kell értenünk, hogy Habsburg és 44-től német ellenes eszmék nagy alakjait, addig a kommunisták és a szociáldemokraták a proletár internacionalizmus hazai képviselőt tüntették fel saját panteonjaiban. Még jobban szembeötlőbb a hasonlóság a hazai falerisztikával foglalkozó irodalomban egyik kevésbé feldolgozott, a rövid életű, mindössze 5 évig fennállt Kossuth érdemrend, és az 1764-től 1918-ig, majd 1938 és 44 között adományozott Magyar Királyi Szent István rend adományozási szisztémája között. A Kossuth érdemrendet az államalapítóról elnevezett rendjel analóg kitüntetéseként alapították. Ahhoz hasonlóan zárt számokban lehetett adományozni. Míg 1945 előtt, ugye Magyar Királyság, Szent István király kultusza volt erősebb, addig 1945 után, ugye 46-tól Magyar Köztársaság, a függetlenségi, a köztársasági hagyományokhoz jobban köthető Kossuth kultusz nyomán a kormányzó elnököt helyezték előtérbe. A három fokozatú, első, másod és harmadosztályú érdemrend a hagyományos, legelterjedtebb viselési formákat követte, váll, nyak és mellszalag. Az alapító törvény egyes paragrafus első bekezdés szerint idézem, a kitüntetés az 1848-as szabadságeszme szellemében
a népek összefogása és a világbéke szolgálatában, illetőleg a tudomány és a művészet terén szerzett kimagasló érdemek jutalmazásául magyar és külföldi állampolgárok részére adományozható. Ám az érdemrend elit jellege a kettes paragrafus utal. Az érdemrend egyes fokozatai csak az alapszabályokban meghatározott számban adományozhatóak. Idézet lezárva. Tehát összevetjük a Szent Istvánrend adományozási keretszámaival, tehát 20 nagy kereszt, 30 közép és 50 lovak kereszt, akkor nyilvánvalóvá válik a hasonlóság, ugyanis a kiosztott 19 darab első osztály, 24 darab másod és a 48 darab harmadosztályú rendelvények valóban az elit elismerésére volt hivatott. Tehát nem lépték túl a keretszámokat sem. A legelső példányt az államfő, aki egyben a kitüntetés alapításának törvényi kezdeményezője is volt, vette át a parlamentben 1948. március 14-én. Idézem a beszámolót. Az átadás ünnepséget Tildy Zoltán nyitotta meg néhány szóval. Annak a reményének adott kifejezést, hogy akik most az érdemrendet megkapják, sokáig szolgálhatják még a 48-as szabadságeszméket, a demokratikus népek barátságát és hazánk fejlődését. Ezután Dinnyi és Lajos miniszterelnök felkérte a köztársasági elnököt, hogy fogadja el a Kossuth érdemrend első fokozatának első példányát, mely a minisztertanács döntése szerint őt illeti. A miniszterelnöknek a Magyar Köztársaság kormánya nevében tett előterjesztésére a Kossuth érdemrend első osztályát elfogadom és viselem. Ez volt Tildy Zoltánnak a köszönő levele. Tildy Kossuth érdemrendje a Szeghalmi Sárék Múzeum tulajdonában van. A köztársaság érdemrendtől eltérően viszont nem hoztak létre láncos államfői fokozatot, amely létezett a Szent Istvánrend esetében is, sőt, a köztársaság érdemrend még ezekhez képest is differenciáltabb volt azáltal, hogy külön papírkoszorús kormányfői fokozat is létezett. És akkor szeretném ismertetni, hogy kik részesültek a kitüntetésekben. Első osztályban, tehát a legmagasabb fokozatban dátum szerint Dinnyi és Lajos miniszterelnök, Rákosi Mátyás és Szakosi Csáptal miniszterelnök helyettesek, Dobi István volt miniszter, az FKGP elnöke, Erdei Ferenc volt miniszter, a Nemzeti Parasztpárt főtitkára, Gerő Ernő, Mihály Férnő, Molnár Erik, Rajk László, Rónai Sándor, Szabó Árpád és Veres Péter miniszterek, Károly Mihály rendkívüli követ és meghatalmazott miniszter, Nagy Imre az országgyűlés elnöke, Kodály Zoltán az Akadémia és a Magyar Művészeti Tanács elnöke, valamint Georgi Dimitrov a Bolgár Népköztársaság miniszterelnökének, és itt idézem, a Magyar-Bolgár Barátság ápolása terén szerzett érdemei elismerései. Ezek közül Dinnyi és Lajos és Nagy Imre Kossuth érdemrendjei a Magyar Nemzeti Múzeum éremtárának tulajdonában. 49-ben érdekességként, hogy egyedüliként másodízben kapta meg Károly Mihály, idézem. A miniszterelnök előterjesztésére Károly Mihály párizsi követnek, a második magyar köztársaság elnökének, a demokratikus eszmék nagyharcosának, a magyar demokrácia érdekében végzett kiváló munkájának elismeréséül a Kossuth érdemrend első osztályát adományozom, de ez már Szakasics Árpád volt. Láthatjuk, hogy a szövegből az kitűnik, hogy a 48-49-es forradalmi szabadságharc győzedelmes tavaszi hadjáratának eufórikus hangulatában ugye a Habsburg-ház trónfosztását, a függetlenségi nyilatkozattal és Kossuth kormányzó elnöké választását köztársasági államformaként állapították meg 1948-ban, holott akkor ez elmaradt, mint ahogy Károly voltaképpen a népköztársaság elnöke volt ugye 19 elején. Viszont a kitüntetést árnyalja, hogy ugyanebben a magyar közönynek a hasábján Szakasics Árpád, tehát ezt megelőzően elfogadta a tanácsköztársaság létrejöttének, tehát ugye kikiáltását apostrofáltak, tehát a tanácsköztársaság kikiáltásának 30. évfordulójára a köztársasági elnök elismerésének aranykoszorúját. Tehát azt az elismerési formát, amellyel ő ismerte el másokat. Tehát 49 tavaszán, hogy éppenséggel már nem a demokrácia megerősödéséről volt szó, mint ahogy Károly megítélése már akkor sem volt vita nélkül, egyébként az ő kitüntetése volt az, amely később informális csatornákon kisebb fajta vitát váltott. És 50-ben Farkas Mihály honvédelmi miniszter kapott még első osztályt. A másodosztályt megkapták Darvas József, Nyárádi Miklós, Old Károly, Ortutai Gyula és Ríz István miniszterek, Gyöngyösi János volt külügyminiszter, a Kisgazdapárt főtitkára,
Farkas Mihály és Kádár János a kommunista párt főtitkár helyettesei, Marosán György, ekkor még az SZDP főtitkár helyettese volt, Heltai Jenő író, az Író Szövetség elnöke, Nógrád Sándor miniszterelnökségi államtitkár, Vas Zoltán miniszterelnökségi államtitkár, gazdasági főtanács főtitkároként, Régvai József országgyűlési képviselő, Kossa István a szakszervezeti tanács főtitkára, Bognár József Budapest főpolgármester, Budapest polgármestere, Harustyák József a szakszervezeti tanács elnöke, Sebestyén Pál rendkívüli követ és meghatalmazott miniszter, Rusznyák István a Magyar Szovjet Művelődési Társaság elnöke, Sörfén Aladár ugye Györgynek az édesapja író és Szabó Pál író. 49-ben Friss István, Karcag Imre és Szőnyi Tibor, akit ugye majd a Rajper kapcsán felakasztottak. Itt el kell mondani, hogy az államosítás előkészítése és az államosított üzemek vezetése körül szerzett érdemeik elismeréséül. 50-ben pedig Rónai Sándor az elnöki tanács elnökeként, de érdekes ugye, hogy másodosztályt, holott ugye hivatalánál fogva, illetve 48-ban első osztályban részesül. Úgy látszik, hogy neki tetszett a másodosztály, tehát ebből is elfogadott még egy példányt. Aztán harmadosztályt itt nem szeretnék kitérni mindenkire, csak a nagyobbakra, Kassák Lajos, Molnár Imre, Bebris Lajos, Ratkó Anna, Jóború Magda, Török Júlia, Döge Imre, Kállai Gyula, Erdei Ferenc, Münik Ferenc, Eldőr altábornagyként, Pálfi György altábornagyként, Sólyom László altábornagy, Péter Gábor ekkor még rendőr altábornagyként, tehát nem ávósként, Piros László, szakszervezeti tanács főtitkár helyettese. Jó, aztán érdekes, vannak példának, hogy szegedselők, például amikor Margit Híd helyreállítása során, akik részt vettek, mondjuk két-három egyszerű munkásember is megkapta. 49-ben Földes László, Bobónak az édesapja képviselőként, Szalay András, aki szintén a Rajperben ítéltek el. Ők az államosítás előkészítése terén szerzett érdemeként, illetve ami érdekes, a 49. évi május 1-i katonai díszszemle előkészítése és lebonyolítása terén kifejtett kivagasló munkásságuk elnevezésé Illi Gusztáv altábornagy, a díszszemle rendezőbizottsága elnöke, Király Béla ezredes, a díszszemle rendezőbizottsága elnökhelyettese, és Belezna István vezérőrnagy és Ilkupál ezredes. Aztán 50-ben még Gyerka János, Bányász szakszervezet főtitkár. A képen itt tetszenek látni az eredeti, tehát az első típusút, tehát a vászalagos fokozatot, a rozettán látható jelvény. Ez azért érdekes, mert ugye az érdemrendeknek ugye a függesztője legtöbbször a rozett alatt szokott elhelyezésre kerülni. Ők azt választották, hogy a rendjelvényen, tehát a csillagon látható jelvénynek a közepén levették a koszorút, ezt tették a rozettára. Ez pedig az úgynevezett kis díszítmény, ami azt jelenti, hogy amikor nem tudunk egy időben több válszalagot felvenni, akkor a mellszalagra ráhelyezett miniatűrrel jelzem, hogy nekem egy magasabb fokozat van, és ugye a mellszalagosból többet ki tudok tenni, tehát ezzel jelzem, hogy nekem nem csak az van meg. Jó, akkor lépjünk a következő képre, a másodosztály. Ez volt a nyakszalagos fokozat, tehát ugyanúgy tartozott hozzá a kis díszítmény, tehát a mellszalagra rátűzték a kisebbített miniatűrt, illetve a szalagsáv, amit ugye a katonák szoktak viselni, erre ugye a kis díszítménnyel megegyező méretű rendjelvény. 49-es beütéssel a hátlapot tetszenek látni, illetve ami nagyon ritka volt, sőt úgy tudjuk, hogy ezt csak egyes kitüntetettek csináltatták meg, a gombjukba tűzhető miniatűr, tehát ezt már csak egyedileg készítették el, ez az eredeti szerben nem volt benne. Jó? 1950. szeptember 6-án módosították az alapszabályokat, és ennek nyomán a váll, illetve a nyakszalagos fokozatok formájuk megváltozott, tehát innentől kezdve már a kettes típusról beszélhetünk, amely egyértelműen a szovjet szisztémát követte, ugyanis a régi, tehát a nyakszalagos, illetve a mellszalagos vagy a válszalagos viselési formák a kapitalista, feudális időkre emlékeztettek. A módosítások eredményeként az eddig a válszalaghoz tartozó, bal mellett tűzhető első osztályú csillagot egyedüliként, a nyakszalagos fokozat esetén a másodosztály 52 mm-es csillagját 60-ra felnagyították, és akkor ebből is csináltak egy jobb merre tűzhető jelvényt. A kitüntetettek egyéni megfontolásos alapján kicserélhették a korábban részükre adományozott korábbi típusokat az új fokozatra. A Nemzeti Múzeum érrendtárában megőrzött darabok alapján Dínyés Lajos és Nagy Imre meghagyta az eredeti típusokat. Tehát a Kossuth érdemrend adományozása 1953-ban megszűnt, csillagjelvényeiknek, illetve azok kis díszítményeinek és szalagsávjainak viselését a továbbiakban is engedélyezték. És majd egy kicsit rátérnék, mégiscsak Nagy Imre házban vagyunk, Nagy Imrének, illetve az ő kitüntetésére.
mindenki Imre bácsia, kispolgári eleganciájával, cvikkerével, joviális modorával, magyaros bajuszával, ugye ízes somogyi beszédével, öltözködési stílusával, ugye keveset tudják például, hogy ő nagyon sokáig kemény gallért hordott, tehát egy kicsit úgymond kilógott a sorból a hazai kommunista vezetők között. A 45-ben erőszakosan átalakított öltözködési szabályokat úgy tűnik, hogy Nagy Imre nagyon nehezen vallotta magáinak. Ugyanis a különböző fogadásokon, estélyeken róla készült fotók, filmhíradók is bizonyítják, hogy a pártvezetőkkel ellentétben, akik szinte kizárólag öltönyt vagy elvétve smokingot viseltek, Nagy Imre mindig frakban jelent meg. Ezáltal kimondva, kimondatlanul is visszahozott vagy megőrzött egy darabkát a Horthy rendszer fényes bájaiból az ezekhez hozzászokott széles közönségnek. Ezért is volt az, hogy Nagy Imrét talán ezek alapján is sokkal jobban elfogadták, tisztelték és szerették, mint Rákosit vagy Gerőt. 49 után nem csak a kommunista szimbólumok jelenhettek meg kizárólagosan a kitüntetéseken, hanem a külalak is a szovjet szisztéma szerint silányult le. A vászalagos és nyakszalagos érdemrendek 1991-ig jó időre átadták a helyet a mellszalagos, vagy a merre tűzhető, csak egy csillagból álló elismerési formáknak. Érdekes, hogy minden kitüntetés alapszabályába belefoglalták, hogy arra, és idézem, a büntető és egyéb törvényeknek a rendjelekre vonatkozó rendelkezéseket is alkalmazni kell. Vagyis, ha valaki érdemtelenné vált kitüntetései viselésére, attól a köztársasági elnök, vagy 42 az elnöki tanács elnöke visszavonta, amit a magyar közönyben is közzétettek. A Nagy Imre per rendelkezésének tükrében óhatatlanul is felmerült több kérdés ezzel kapcsolatban. Ez egyébként Nagy Imrének a eredetet a dobozban látható Kossuth érdemrend, illetve ugye a frakláncon, tehát a miniatűrön látható sor. Tehát a Nagy Imre per rendelkezése tükrében óhatatlanul ugye feltesszük a kérdést, hogy a halál és a teljes vagyonelkobzás erre miért nem terjed ki, mert egy kétszeres kormányfő rangos kitüntetés ugye azért már komoly eszmeértéket képviselte. Tehát itt a hivatalosak, hogy a magyar közlöny nem közölte, hogy Nagy Imrét a Vida Ferenc vezette a legfelső bíróság néppírósági tanácsa, ugye tudjuk, a népi demokratikus államrend elleni szervezkedésben való részvétel miatt megfosztotta volna kitüntetéseitől. Úgy tűnik, erre már nem terjed ki a figyelmet. Egyébként a rendjelek alapszabályában azt is feltüntették, hogy azok a tulajdonos halál után az örökösök birtokában maradnak. Tehát rendkívül esetekben vajon melyik rendelkezés írja felül a másik? Ami viszont kevésbé köztudott. Az Orsó utcában levő családi házat 1956. november 4-e után a karhatalom lezáratta, a családtagok oda már nem mehettek vissza. Ezt megelőzően mégis lehettek olyanok, akik bejutottak a házba. Akár szovjet megszállók, akár pufajkások lehettek, bizonyára megtetszhettek nekik a rendjelek, amelyeket magukkal vittek. A hatóságok szigorú jelenléte mellett 1959-ben Nagy Imre özvegye és leánya engedélyt kaptak arra, hogy a rendelkezésükre álló pár perc alatt összeszedjenek néhány tárgyat, amelyeket magukkal vihettek. Ekkor sikerült kimenekíteni Nagy Imre relikviái közül megmaradt kitüntetéseit is. Így a rendszerváltásig a családtagok őrizték meg a rendjeleket. A legújabb kori történeti múzeum, ugye korábban a Munkás Mozgalmi Múzeum, és Vészi Jánosné, Nagy Erzsébet, Nagy Imre leánya között 1991. november 27-én megkötött adásvételi szerződés értelmében a 129 tétel tartalmazó hagyaték került vásárlás útján múzeum tulajdonba, köztük a kitüntetések. A közgyűjtemény miután beolgott a Magyar Nemzeti Múzeumba, az anyag feldolgozásra került, és közülük néhány darab látható a Nemzeti Múzeum állandó történeti kiállításának 20-as termében. Sajnos, tehát a Nagy Imre kitüntetés kollekciójának körülbelül 25%-a van a múzeum tulajdonában, tehát csak remélni tudjuk, hogy előbb-utóbb egy aukciós árverésen, vagy egy régiségvásáron, akár itthon vagy külföldön felbukkan Nagy Imre farerisztikai kollekciója. Zárásképpen, tehát el kell mondanom, hogy a rövid életű Kossuth érdemrend nem, vagy csak rövid időre tudta betölteni feladatát. Szintén hátrány volt, hogy a köznapi szóhasználatban már akkor is sokszor összekeverték a Kossuth díjjal. Talán ezért is maradt meg ez utóbbi napjainkig, és ezért nem javasolták az előző a kitüntetési törvénytervezetek összeállításában, tehát az 53-as 5-ös törvény óta egyszer sem a Kossuth érdemlet felállítását, és ha a jelenleg működő jelképbizottság álláspontját elfogadjuk, viszont a jelenlegi kitüntetési rendszer nem elég differenciált, aktuális volna egy-két, esetleg már korábban létezett rendjel újraalapítása. Ha ezek akár a Szent István,
akár a Kossuth érdemrend lenne, mindenképpen a hazai falerisztika szebb napokat megélt időszakát hozna vissza. 2006 óta adományozzák a Nagy Imre érdemrendet azoknak, akik a békés átmenő rendszerváltásban, vagy általában a társadalmi párbeszéd megvalósításában kiemelkedő szerepet töltöttek be, és nem utolsó sorban Nagy Imre, valamint az 56-os forradalom és szabadságharc eszméjének ápolása terén huzamosabb ideig tevékenykedtek. A közelmúlt politikusai közül tehát egyedül Nagy Imrétől neveztek el érdemrendet. Méltán lehetnek büszkék azok erre, akik ezt a kitüntetést kiérdemelték. Köszönöm a hallgatókat! Szépen ezt az érdekes előadást. Rendkívül sajnálatos, hogy éppen a napokban most a kitüntetések visszavonásáról kell, vagy fognak gondolkodni, nem is tudom, hogy fejezem ki magam. Egyéb iránt az előadást, az annyit, hogy a Nagy Imre érdemrendet, az 2002 óta adományozzák. Úgyhogy végül is, ha összeszámoljuk, 35-40 kitüntetett van összesen az országban. Egy nagyon szép méltó szám, és most a következő előadás a Nagy Imre Emlékház muzeológus történésze, aki a látogatókat fogadja, kalauzolja, Hodor Fanni fog előadást tartani, Nagy Imre és szomszédai címmel. És kimondottan az Orsó utcáról, illetve az Orsó utca lakóiról. Most maga a Káder dűlő, a köznyelv nevezte így a Rózsadombot és Pasarétet az 1950-es években, és tulajdonképpen ezen a környéken már a 19. század végétől felerősödött a családi ház építkezés, ezt aztán a világháború lelassította, és majd csak az 1920-as évek végétől vett újabb lendületet, ugyanis megjelent az igény a városközponttól távol eső közlekedési szempontból mégis jó fekvésű házak építésének, melyek egy nyugodtabb, csendesebb, természetközeli életmódot kínáltak. Egyébként a környék beépüléséhez nagyban hozzájárult a közlekedés fejlesztése is. Az 1925 után menet szerint induló buszjáratok, a terjeszkedő villamosvonal, illetve a villamosított fogaskerekű. És tulajdonképpen már a két világháború között is módosabb polgárok költöztek ide elsősorban, de ahogy már szó volt, a igazi áttörés az 1945 utáni jelentett. Most itt nem szeretném ismételni az előttem lévőt, tehát itt már elhangzott, hogy kezdetben az elhagyott a kormánybiztossága kezelte és osztotta szét ezeket az ingatlanokat, majd később a Zoltán irányításával az államvédelmi hatóság, és tulajdonképpen a budai hegyvidék ekkor vált igazán az új elit lakhelyévé. Egyébként megjegyzendő, hogy Budán Bélát csak a politikai bizottsági tagok, miniszterek, illetve egyes művészek, illetve sportolók kaphattak, de az, hogy ők kaptak általában egy-egy pártvezető személyes döntésén múlott. És röviden beszélnék az Orsó 43-as számú Nagy Imre házról. Tényleg igyekszem röviden, mert ez egy másik előadás témája volt, és azért a jelenlévők közül már sokan hallották ezt. Tehát magát ezt a Bauhaus épületet Kozmajus tervezte, és 1932-33 között készült el, dr. Gellért Áron ügyvéd építette a családja számára. Egyébként ez a család a másik világháború alatt után Ausztráliába emigrált, tehát ez a villa üresen állt. Nagy Imre 1949-ben költözött be feleségével, Égető Máriával. Ide is egészen 1956-ig itt éltek. Még a Bauhaus villa építése előtt az ingatlan árt eredetileg egy kisebb bungalószerű házikó, ott Nagy Imre édesanyja, Sáringer Rozália lakott. Nagy Imre egyébként tartózkodása végéig rabbért fizetett az állami tulajdon villa használatáért.
Egyébként a mai napig szerepe a gyűjteményben az a kis lakvértényt, ami kapaskodik. Az emeletes háznak az alsó részében egy külön házmester lakást rendeztek be, és az itt élő hajdú házaspár segítette egyébként Égető Máriát a házkori teendők ellátásában. Mérai Tibor fogalmazott úgy a Párizs Irodalmi Újság hasábén 1989 júniusában, hogy ez a ház a magyar történelem része, ugyanis itt élt és dolgozott Nagy Imre, és ez egy a szellemi központ is volt, és valóban Nagy Imre itt ebben a villában írta meg első miszerűsége idején az parlamentben 53. július 4-én elhangzott beszédét, a kormányprogramot, illetve majd Niszönöki félreállítása után ide vonult vissza, és itt érte meg azt a tanulmánysorozatát, amelyben kifejtette felfogását a korszak összes pontos politikai, gazdasági, társadalmi kérdéseiről, és itt ezekben az írásokban végleg szakított a sztálini dogmákkal. Egyébként ezt a tanulmánysorozatot később Hévinek sikerült nyugatra menekíteniük és megjelentetniük a Magyar Nép Védelmében címmel. A másik dolog, ami miatt egyfajta szellemi központ lett az Orsó utca 43, az pedig az volt, hogy nagyon gyakran keresték fel itt Nagy Imrét az úgynevezett ellenzéki értelmiségiek. Ezek közül az összejövetelek közül a legjelentősebbnek Nagy Imre 60. születésnapi ünnepséget tekinthető, amire 1956. június 7-én került sor ebben a villában. Ekkor legkevesebb 66 barátja, ismerőse jött el és köszöntötte föl Nagy Imrét, illetve biztosította a támogatásáról. És ez természetesen egy születésnapnak indult, a jelenlévők közül mégis mindenki tisztában volt ennek az eseménynek politikai jelentőségével, már csak azért is, mert egy hónapra rá, július 6-án ezt egy párthatározatban ítélték el. Ebből a villából indult el Nagy Imre 1950. október 23-án a parlamentben, de nyilván azt ő sem sejtett akkor igazából vissza, mert többé nem térhet. A Kádár korszakban diplomaták rakták az épületet, sokáig az Osztrák Köztársaság nagykövetsége bérelte, legutoljára az osztrák katonatassai lakott benne, és tulajdonképpen 97-ben szabályozták törvényleg a Nagy Imre emlékház létrehozását, és a több éves munkaeredményeként majd 2002-ben nyithatott meg a nagyközönség számára is. És a következőben egy térképet mutatnék az Orsó utcában, illetve környékén lakó szomszédokról. Itt a zöld egyes számú műfillánál, ahol mi vagyunk most, a 43-as számú épület, többiek pedig követ a felsorásból látszik. Majd még egyszer ezt a diát be fogom vetíteni a végén, hogyha után tételesen mindenki végigvettem. Ami nem teljesen igaz, vagy nem passzol ide teljesen, a negyedik számú lufi a Révész Géza, ő ugyanis pontos 57 márciusától lakott itt az Orsó utca 31-es számba, és utána egyébként Cinege Lajos, tehát ezt a honvédelmi minisztérium sajátította ki ezt az épületet, de hát azért nincs akkor időbeli eltés, illetve szinte az Orsó utcában találtak vila, úgyhogy ezért gondoltam bevenni. De mindenekelőtt először is a János villáról kell beszélnünk, amit a szomszédos Orsó utca 41-es szám alatt található. Itt 1951 és 56 között Nagy Imre lánya, Nagy Erzsébet lakott férjével, Jánosi Ferenccel, amit két gyermekükkel, Katalinnal és Ferenccel. Jánosi Ferenc azon túl, hogy Nagy Imre veje volt, és munkatársa, egyik legközelebbi bizalmas barátja is. És Nagy Erzsébet együtt a munkába állt, egy háztartási alkalmazott segítette. És a visszaemlékezések szerint egy hatalmas vendéményes állt a kert végében, ami egyfajta vidéki hangulatot kölcsönzött ennek a rózsadombi villának. Egyébként ez akkor érzékelhető volt egyébként is, hiszen még nagyon kietlen volt ez a környék, a gyerekeket is alig zavarta autó, vagy bármilyen ford, amikor átmentek nagyszülékhez játszani. És éppen ezért valahogyan a családi összejövetel központja, és nem a Jánosi, hanem a nagy villa szolgált, itt rendezték meg ezeket az összejöveteleket.
Most hát természetesen 56 után a Jánosi család sem mehetett vissza ebbe a villába. Még egy érdekesség az épületnek, hogy 1970-ben Gobbi Hilda és Temesi Hédi vásárolta meg az ingatlant. Ekkor választották ezt két részre. Tulajdonképpen Gobbi halála után Galgóczi Erzsébet örökölte az ő részét, de egy évvel rá szintén meghalt, és akkor a magyar államra szállt vissza. És tovább barangolva az Orsó utcában, jutunk el a 35-ös számhoz, dr. Földi Mihályhoz, aki Nagy Imre kezelőorvosa volt. Ő már 45 után itt lakott az Orsó utcában, de 50-ben költöztek a 35-ös számba, és 53 és 56 között kezelte Nagy Imrét, ekkor egy nagyon közeli baráti viszony alakult ki, bizalmas kapcsolat közöttük, hiszen szinte napi rendszerességgel átjárt hozzá, és sokszor a kezelések után még beszélgetés, illetve adott esetben egy közös vacsorára is sor került. Most Földi Mihály valóban hát több kiváltságot is élvezhetett. Például az egyik az az autó volt, amiről már szó volt, neki egy magán Mercedes-e volt, ami az akkor itt játszó több gyereknek is, például Kenéz Águtának és Jánosi Ferencnek is feltűnt. Kérdeztem Földit erről az autóról, így emlékezett vissza. Abban az időben, ha valakinek volt egy használt autója, nem lehetett rá is áron eladni, rendeletileg szabályozták, hogy csak az értékének töredékét lehetett megválni tőle. Nagy Imre azt mondta, hogy menjek be a titkárnőjéhez, a parlament, és fogok kapni két írást. Az egyiken az volt, hogy engedélyezik, hogy az autómat reális áron leadhattam, a másikon az, hogy vehettem ebből a kontingensből egy Mercedes-t. Ez meg is történt. Rajtam kívül még egy vezető futballista kapott ilyen engedményt. Most Földiek is egyébként visszafogott életet éltek, tehát operában szívesen eljártak, de vendéget ritkán fogadtak a villában, alkalmattán mégis megtörtént, és egy szilveszterre így emlékszik Földi. Egyik szilveszter éjszaka hirtelen megjelent Gömöri Pál, Leamit és épp szintén Rusznyák is van, akiről már korábban szó volt, adjunktusa, a szenzációs operai énekessel Székely Mihálya, és akkor azt mondta neki Gömöri, Fülöp király, énekelte a nótádat, és akkor Székely elénekelte Verdi operából Fülöp király nagy áriáját. Csodálatos volt. Földi Mihály egyébként az 56-os forradalom alatt az NDK-ban dolgozott tudományos körúton, és miután visszatért egy pár évvel rá, szerint a 2. számú belklinika igazgatójává nevezték ki. Majd 69-ben Németországba diszidált családjával, és egyébként a mai napig ott működtetnek a Fekete Erdőben egy magánklinikát. Egyébként még az érdekessége, hogy élete utolsó két évén, 77 és 79 között Bibó István is töltötte az Orsó utca 35-ös számú épületben. De tovább haladva jutunk el az Orsó utca 19-ben Andics Erzsébet és Bereni Andor villájához. Ők 1946-tól halálokig laktak az épületben, 56 és 58 között volt egy kisebb moszkvai kitérő. Andicsékat nagyszámú személyzet, házmester, háztartási alkalmazott, kertész segítette, és így gyakran voltak összejövetelek. Berei Vera, Andics Erzsébet lánya, ezekre így emlékszik vissza. Minden szombaton és vasárnap volt itt családi ebéd, Andi valóban gurmé volt, mindig meglepte a lányokat csokoládéval, süteménnyel. A vásárcsarnokban szeretett vásárolni. Egyébként magának a világnak az érdekessége, hogy a család tagjai a mai napig lakják ezt az épületet. És kicsit elkanyarodva a Csévi utcába, ami szintén az Orsóba torkollik, jutunk el Marosán Györgyhöz, aki 1950. novemberében letartóztattak, életfogytiglanra ítélték, és végül is 56. márciusában szabadult. Ezt követően szeptemberben költözött be családjával a Csévi utca 14-es számba, és érdekes, hogy Marosánék nagyon sokat vándoroltak a Rózsadombon, tehát szinte évente, másfél-két évente új helyre költöztek. A Csévi utca után a Szemlőhegyi útra, pont Apró Antallal szemben, majd később a Sarolta utcába, a Hegedűs
Hegedűs András szomszédságába. Arról, hogy miért kellett elköltözniük, a Csévi utcában Marosán György fia, ifja Marosán György a következő képpen emlékszik. Beköltöztünk szeptember 11-én ebbe az emeletes nagyházba, lent a pincében folyamatosan őrök voltak. Én innen járok be tanulni a Fenyves útra. Valamikor 57 végén, 58 elején történik egy fura történet. Lövöldözés történik a ház környékén. Nem világos, hogy micsoda, még az is lehet, hogy egyszerűen az őr csinált valami hibát. Letette a géppisztolyát, az súlyba volt, és elsült magától, vagy valami ilyesmi. Akkor mondták, hogy ez nem biztonságos, és költözzünk el. Így költöztünk át, azt hiszem, a Varázs utcába. Ez a Budagyöngye után van Párhuzamos utca. Ott a környéken laktak még Réva Józsefék, meg a szovjetek. Révait a papa szerette. Egyébként, amikor Marosán 1962-ben visszahívták a PB-ből és a KB titkári posztjáról is felmentették, azután költöztek át a 11. kereti Ábeljenő utcába. Itt egyébként Rákosi Mátyás testvére volt a szomszéduk. Sövény utcába, ami, hogyha kimegyünk, rögtön Balkész felé esik, a 6-os számban Darvas József lakott 48 és 52 között családjával az épületben. Tulajdonképpen itt is háztartásban alkalmazott házmester segített. Nagycsádi összejövetelekről itt sem tudott beszámolni Darvasnak a fia. Arra emlékezett, hogy az őrség mellett még Buksi kutya vigyázott rájuk, illetve őrizte a lakók nyugalmát. Egyébként érdekes, 1952 után ők a nem messze lévő Braniszkó Hidász utca sarkára költöztek, és Darvas Márti a feleségével a mai napig is ott lakik. Dobi is van a Harangvirág utca 6-os számban lakott. Sajnos erre az épületről, vagy az ott lakás egyelőre több információval nem tudok szolgálni. Annyi biztos, az 50-es években ott éltem, mint a szomszédok is tekinthető, de hogy pontosan mikor, illetve hogyan, milyen körülmények között, arra most nem tudok még egyelőre beszámolni, de remélem, hogy esetleg majd az írásos formában lehet olvasni. És végezetül, de nem utolsó sorban, Gimes Miklós, aki a Virágárok utca 10-es számban lakott, az 50-es évek elején költözött feleségével és kisfiával a Virágárok utcai épület emeleti szintjére, és érdekes, hogy a feleség visszaemlékezései szerint az alsó szinten az AVH 5-esen Bocsina Gyula foglalta el, vagy ő lakott, akkor befalaszták a garást és műszerekkel figyelték onnan a környéken lakó külföldi diplomatákat. Gimes Miklós már 4 éve tulajdonképpen két sarokra lakott Nagy Imrétől, amikor elment hozzá és megismerkedett vele. Tulajdonképpen a Nagy Imrék körüli ellenzékieket több csoportra is oszthatjuk, és hát természetesen a legszűkebb kört jelentik a régebbi barátok, munkatársok, családtagok, tehát Jánosi Ferenc, Haraszti Sándor, Losonci Géza, Újhelyi Szilárd, Vásárhelyi Miklós, és Gimes Miklóst inkább a második körbe tehetnénk, aki igazán nagyon közeli, bizalmas viszonyban nem került Nagy Imrével, mégis rendszeresen járt hozzá. Felkereste, megmutatta munkáit, és hát Nagy Imre is számított rá, hiszen őt tekintette nagyon fontos csoportnak, a mögött álló ellenzéki újságírók egyik vezér egyéniségének. Egyébként a család központi helyének nem a Virágárok utcai épület számított, az kicsit csöndesebb volt, hanem inkább a szintén nem olyan messze lévő, akkor Vörös Hadsereg útja, a Hüvösvölgyi úti lakás, ahonnak a 48-as számában Huga Magos Judit lakott férjével, Magos Gáborral, gyermekeivel, valamint édesanyjával, Hajdú Lilivel. És most még egyszer visszatérnék a térképre, amit már előbb mutattam, tehát itt azért jól kivehető, hogy az Orsa utca valóban úgymond az elit környékének számított, és nagyon sok esetben ezekhez a villákhoz járt, úgymond idézőjelben háztartásra alkalmazott házmester. Egyébként a házmesterek nem egy esetben kvázi ráépített emberek voltak a lakókra, erről például Andicsék és Mimesék is beszélték, tehát ez is még egy pluszban érdekes dolog. Illetve hát a miniszterelnökök esetében természetesen az őrség.
És akkor mi most szeretném megköszönni az itt jelenlévő Kenéz Ágotának, aki a szomszédos Ors utca 40 perabban lakik, azt a sok hasznos információt, mivel ellátott és segítette a munkámat, és hogy ez az előadás létrejöhette. Köszönöm szívesen! Köszönjük szépen Fanninak is az érdekes előadást, köszönjük szépen a segítséget is. Én azt hiszem, hogy nagyon színes, eleven és változatos, még talán nem a sűrű, téli, nehéz, hideg, ködös estéket idézzük, egy kicsit színesebb programot tudtunk most összeállítani. Várjuk Önöket, küldünk meghívott következő alkalmakra is. Még egyszer szívből gratulálunk a kitüntetetnek. Köszönöm szépen a jelenlétüket, és találkozunk nem sokára. Minden jót kívánok! Köszönöm szépen!